Köszönjük, hogy megnézed videónkat. Ha tetszik, mondd el véleményed, oszd meg másokkal és iratkozz fel! Különleges sorozatot indítottunk, melyben a világ legjobb exatlonosai mellett megmutatjuk, hogy miben más a kolumbiai és főként a mexikói verseny, mint a magyar. Sok a hasonlóság, de rengeteg a különbség. 10 meghökkentő és nagyon szórakoztató játékot rangsoroltunk válogatásunkban. Döbbenetes rekordokat is láthatsz, mikor 3 vagy 4 különböző célt találnak el a versenyzők néhány másodperc alatt. Kíváncsiak vagyunk, nektek vajon melyik kihívás tetszik a legjobban, melyiket próbálnátok ki szívesen, vagy melyik lehetne a magyar sorozatban. Köszönjük eddigi kedvező fogadtatásotokat, igényes hozzászólásaitokat és kritikáitokat is. Olyan játékokat mutatunk be nektek ebben a részben, melyek teljesítéséhez a képességek különlegesen finom beállítására van szükség. A versenyzőknek ezekben a játékokban több gáttal, nehezítő körülménnyel kell megküzdeniük. Többször halljátok csatornánkon, hogy a koordinációs képességekre hivatkozunk. Ide tartoznak az egyensúlyozó képesség, a test érzékelése, a tájékozódás, a reakció, a mozgás ritmusának és sebességének rendezése. A legfontosabb és legösszetettebb sportolói képesség, ami segít abban, hogy a mozgásokat gyors alkalmazkodással hatékonyan tudja teljesíteni a versenyző. Tizedik. Céltáblára dobás. Bekötött szemmel, körbeforgás után. A játékos nem csak irányzékát veszíti el, a találat is teljesen bizonytalan. A céltáblán kemény felületű körök is vannak, melyek nem fogják meg a labdát. A jó dobás kevés, számít a szerencse, a cél megtartásának emlékezete és a csapattársak irányítása. Kilencedik. Dobás forgó, rögzített kosárból. A pálya teljesítése után körbeforgással húzza magához a versenyző a labdákat. A feladatot a körbeforgás, a platform billegése és a korlátozott mozgástér is nehezíti. Ha hibázik a játékos, akkor nem tud azonnal a labda után futni, és visszaérve sem tudja rögtön felvenni a dobáshoz a pozíciót. Nyolcadik. A kolumbiai exatlon döntőjéből láttok egy részletet. Isabel Orozco és José Rodríguez a számozott kockákat kis kocsival, szlalom vonalban tudják magukhoz vezetni, hogy aztán sorba rendezve felállítsák és ledobják azokat. A feladat nehézsége, hogy miután végig száguldottak a pályán, teljesen le kell lassulniuk, át kell állniuk a türelmes, apró mozgásokra, melyekkel a kocsit irányítani tudják. Láthatjátok, hogy Isabel, aki egyébként crossfit versenyző, nem is tudja hiba nélkül megoldani a feladatot. Hetedik. Célbadobás 5 célra 5 homokzsákkal. Gyors koordinációs feladat egy kemény futás végén. Nehezítő körülmény, hogy a zsákokat futás közben kell összegyűjteni a játékosoknak. 5 dobásuk van különböző célokra, melyek különböző távolságokban vannak. Ismétlésre nincs lehetőség. Annyi pontot kap a csapatuk, amilyen célt találnak. Plusz 10 pont a zászló megszerzése.
6. Reflexpárbaj. A csapatok azonos és ellentétes nemű tagjai is játszhatják egymással. 2 győztes pontra megy egy játék. A feladat látszólag egyszerű. Figyelni kell, gyorsabban reagálnia a szerkezetből kiröppenő csőre, és elkapni azt. Éber a mexikói játék egyik leggyorsabbja, akinek Villám a beceneve, ebben a játékban is nevéhez méltóan teljesített. 5. A karácsonyfa. A 3 különböző méretű célt labdával kell eltalálni. A cél rendkívül kicsi. Nem véletlen, hogy a játékosok rengeteget dobnak és futnak ebben az idegörlő feladatban, míg nem valamelyikük megszerzi a pontot. A legkisebb cél alig nagyobb, mint maga a labda. 4. Időfutam végén 3 cél próba. Nehezítés a futam megterhelése és az idő szorítása mellett, hogy 3 különböző feladatot kell sorrendben teljesíteni. 3 fordulóban kieséses rendszerben versenyeznek az atléták. A selejtező után 5, majd a legjobb 2 vív meg egymással a szupermedálért. A leggyorsabb játékosok közül végül Szudikej győzött, Mati 3. lett. Cassandra és Evelyn lassabban futottak, de ővék lett a 2. és 5. helyezés. A fiúknál a döbbenetes pontossággal dobó Dan nyert, akinek országúti kerékpárversenyzés a sportja. Később orrtörés miatt kiesett a játékból. Ennek a kihívásnak a nehezítése a 360 fokos 4 célpróba. 4 különböző eszközzel, 4 különböző célra, 4 irányba. A 4 cél teljesítésére 1 percük van. Pátó megoldása egészen bravúros. 3. Mozgatható asztal. A kolumbiai játékból láthattok részt. 3 golyót kell a mozgatható asztal végén lévő lyukakba helyezni. A feladat nehézsége, hogy a mozgatható asztal súlyát tartva kell a megfelelő helyekre irányítani a könnyen mozduló golyót. A férfiak közt 2., majd 2-szeres egyéni exatlon kupa ezüstérmest láthattok a részletben. A szakállas férfi Daniel Tirado hegymászó, az exatlon egyik leghatékonyabb játékosa. 2. Korong a tálcára. A magyar exatlonban is láthattátok ennek a játéknak könnyített változatát, melyben homokzsákot kellett a célra juttatni. A homokzsák jó célzás esetén könnyen megül a felületen. A nehezítés itt az, hogy 2 kemény felület találkozik egymással, a korongok könnyen elpattannak. Nem elég a távolságot, a dobás erejét, sebességét egyeztetni, számításba kell venni az eszköz tehetetlenségét, mozgásának jellegét és a tálca keretét. Az abszolút első. 6 labda beillesztése a kör alakú asztalban. A játék indítása egyszerű, a labda keretben gördül a cél felé. Onnan azonban egészen apró, sokszor mikromozgásokkal lehet a helyükre illeszteni a golyókat. A lyukak közül van, amelyik egészen közel helyezkedik el a perem nélküli sík eszköz széléhez. A koncentráció és koordináció egészen zseniális kombinációja ez a feladat. Reméljük tetszett összeállításunk. Sorozatunk még rengeteg érdekességet, izgalmat tartogat. Köszönjük, hogy megnézted videónkat! Don't wanna